Üdvözlöm! A következőkben a vevői számla bankkivonatról történő egyenlítésének rögzítését mutatom be. Válasszuk ki a banki bizonylat rögzítése menüpontot. Válasszunk a bankszámlák közül. A fejléc adatai következnek. Írjuk be a rögzítendő kivonat sorszámát, valamint annak dátumát. A felületen ellenőrizni tudjuk, hogy a rendszerünkben lévő záróegyenleg megegyezik-e a rögzítendő kivonat nyitóegyenlegével. Lépjünk át a soradatokhoz. A tranzakció típusánál válasszuk ki a vevői jóváírást. A partnertörzsből válasszuk ki a vevőt. Az F4-es gomb segítségével a rendszer megjeleníti az adott partner nyitott számláit, így megkönnyítve a rögzítést. Miután kiválasztottuk a vevőnk által kiegyenlített számlát, ellenőrizzük az összeget. Amennyiben csak részteljesítés történt, módosítsuk az összeget a banki kivonaton szereplő összeg alapján. Az új sorgombbal mentsük le a bizonylatsort. A rögzítést folytathatjuk a kivonaton szereplő következő sorral, amely lehet vevői, szállítói vagy akár egy normál, partnertől független jóváírás terhelés is. Miután rögzítettük a kivonaton szereplő összes sort, ellenőrizzük a rendszerbe lévő és a kivonaton szereplő záróösszeg azonosságát. Bizonylatot a rögzít gombbal tudjuk lementeni. A mentéssel a rendszer a megfelelő vevő-szállító tételeket összepontozza a banki tételekkel. A kimutatások között ellenőrizni tudjuk a vevői nyitott számlalistán a most részben kiegyenlített vevői tételünket. Hogy a reportból is látni lehet, a rendszer még a nyitott bizonylatok között mutatja a vevői számlát, de a maradványérték mezőben már csak a fennmaradó összeget jeleníti meg.